De akkor mondd végig, Robi, hogy... Hát ennyire megondott egyet a pillanatban, nem arra gondolt nézd. De Robi, mondd végig, hogy akkor kiszállt bele a Billybe? Nincs is a karmát, akkor nem tudom, hogy gyerek voltunk egy kicsit. És ilyen fém, ugye milyen? Ilyen fémbili volt? Rendesen, felhajtad fel. Aztán mit csinált vele? Megfogtam, begyújtottam. Nem bírták kiborítani a szart, mert belefagyott, meg belefagyott, meg kirakták, mert a büdös a szart, hogy kirakták a büdös, vagy a pizsodot nem annyira. Kirakták, hogy hideg volt, dél volt, kirakták, valamit neknek kell ma. mindez akkor Fürdő utcán. Megfogta, aztán begyújtotta. Felrakta a spajtot, ki tudta dobni. Csak hova ment? Hova ment? Elment a kocsmába volt. Azok nem ilyen szar, ez nem biztos csak ez. Szerintem amikor főkorrektor, akkor is. Nincsen terméktapasztalat? Még jobban a víz. Amikor bele is van húgyozva meg szarni. Nem húgyozol, meg meg már szartál, ugye nem húgyoztál? Nem tudom, hogy gyerek voltam akkor, de neki jártam, hogy húgyozol, utána nem szar, nem? Azért meg a gyorsabb halál. Gyorsabb a halálnál. Az leszállva megkötött, az nem volt. Mind a Drezdában. Drezdában meg Úgy jöttünk az egészet, már akkor mindegy volt. De akkor miért nem? De majd szallam kellett. Akkor már Lementünk, hogy a főtéren az alansorba, ott volt egy be volt zárva, a piszvár nem volt zárva, a vészünk be volt zárva. És kész. Hogy kész? Nem, összetartam magam kész. De volt a közönség azért. És ez egy aránylag jól van, tehát a 18 az még akkor az aránylag. Azt még bírtad, jön. Ott még ő volt a fő. De milyen akaraterő kell ahhoz? Mi a 17. sor után még a 18. az nagyon nehéz. Érted is, hogy na, akkor jó van. Leszába. A Robiék lakását bekameráznád, abból is megélnél vastagon. Ide is másként elég lenne csak a kocsiját. Gyurcsányozok egyből. Tehát amikor káromodok az óvodából, már menekülnek szerintem. Az kurva anyád Gyurcsány, érjel a kezem. Ráverem a kezemre, hogy valami tudod a talapácsa, vagy mit tudom, akkor bármi van valamilyen üzé, ilyen Dixon, akkor egyből Gyurcsány. Mi a bajod vele? Csak ennyit mondtam. Ez már csak egy elszálló ér. A kurva anyád Gyurcsány, csak ennyi. Nem bírod? Már Nincs semmi olyan már vele, most már különösen nincs. Hát vagy sem van. De mi volt? Mi? Mi volt a bajod vele? Hát szerinted. Hát basszak, én nem tudom, hát azért kérdezem. Laci nem volt. Nem jártál egyszer. Na, de mi volt? Meséld már. Gyurcsány, Nem volt kimenője. nézzél már rá, csak ránézed, akkor is egy ilyen cég. Robi, ne legyen. Akkor azért egy csukját mutat. Tényleg a csukját, egy csukját Na, azt akarod. Hát, Mutasd meg egy Robi. Én úgy nem megyek azzal, még nem mutatott meg. Egy csukját, na, Robi. Hallod? De mutasd már meg! Nem csavaros, Robi. Mutasd már meg, légy szíves! Ugye itt a kurulja, megfogjuk a partom, és csinálta, úgyis pici vagy, ő tudod magad húzni. Na, gyere. Azon. Ahogy. A Robira viccel. De akkor vedd le a izét a kölcsönt. Ne le a kölcsönt. Veheted vele, az dolga. Gyere, kutoszkodj. Ilyen alacsonyan, mi vagy? Ahhoz a főtényed, az ma. Akkor így járod. Leleled a térdedet, és akkor Milyen térdet? gyere már! Még érezted magad. Hátulról, nem, hogy nem látszik.
Mit akarsz? Nem, ugye azt milyen magas kell neked, milyen Milyen fasz? Na, gyere már! Robi! Na, hadd lássuk, légy szíves! Ilyen műzéből jön. Rossz a világítás? De hallod. A fények. Alacsony. A fények lásd meg. A magasabról egyszer lerobítass meg. Azért akarjuk. Gyurcsi! Gyurcsi! Veszek fiúk! Műsorban. Most van a finálé, Balázs, nehogy lemaradjatok. Ülj, tartsd meg! Robi, ha fönn vagy, tartsd meg! Ha fönn vagy, tartsd meg! Tartsd ki vagy. Ó, de szép! Azt a kurva. Miért van az önök? Hátulról. Megint lazán nem akartam mutatni. Hátulról! Robi! Azt a kurva. Elcsináltam 3 idén. Ő faragott még mutatni rám, milyen. Ott van, hát innen látom van. Adném? Óha! Várjál, mutatni. Még egyszer? Látom, hogy így. Robi, ma nagyon alul teljesítettél. Megcsináltad, még nem vagyok részlet, tehát ez na. Akkor így elmész. Ilyen Hát, Robi, ez Teljesen korrekt volt. Szerintem korrekt volt. Mivel látod szembe azért? Ha izé riportok, az nagyon komoly. Bazzeg, hallod, már legalább egy... Nem gyakorlom. Szar a vállom. Ja, és hogyha jó lenne. Egy kézzel ez nem? Most hány éves vagy te, Robi? Így nem tudom. Hány éves vagy te most? De komolyan, pontosan. 59-es vagyok. Már múltál? Nem, most. Azt nagy van arra nem lesz valami? Ja, megünnepelni. Kéne, nem? Szar a vállom.